Sziasztok, én Ed vagyok, és a mai videóban, amit a címben is láthatjátok, hogy egy BeamNG Drive modos videóval jöttem. Top 5 kedvenc modomat fogom nektek megmutatni, úgyhogy tartsatok velem! Nos, hát az első modunk az nem más, mint egy Audi RS6C5. Ebbe egy 4.2-es biturbo motor van, komoly ez a járgány, nagyon. Jason Stathamnek is volt ilyenje, nem tudom, remélem jól mondtam. Egyébként én pont akkor veszek videót, amikor... Várjatok. Én pont akkor veszek videót, amikor extrém riasztást kapunk, hogy vihar lesz. Ja, hogy az automata. Na nem baj, így is jó. Akkor látja, hát amúgy a belső nézete az nem a legszebb ennek szegénynek, nem lett úgy megcsinálva. Miért mész magadtól balra? Nézzétek meg, nem olyan rossz, de a külseje az szebb. Meg a hangja is nagyon vad. Így néz ki. Van ködlámpánk is, jó kis pici. Szerintem összegzésben egy szép autó. A mod nem lett úgy megcsinálva olyan jól, szóval nem lehet kinyitni ajtókat, meg ilyenek, amit hogyha be lenne blokkolva, nem tudom mit csinálta a mod készítő. És így remélem tetszik nektek ez a kameraszög, nem tudtam máshogy megoldani. A kormány az itt van, a Logitech G920, akit érdekelne, úgyhogy kezdjük is. Ezt lehet, ezt az állatot nem kell lepadlózni. Azt a mindenét! Menjünk itt jobbra. De az a baj, ilyenkor rezeg a kamera is, meg minden. Azt a... Nézzétek meg, hogy megemelkedik. Jú. Oh! Mit megy? Ma majdnem 200, ez egy állat. Ajaj. Izert. Oh! Mentettük a mentetőt. Oh! Ojjjjjjjjjjj. Jó, na jó, akkor innen mérünk egy 0-ról 100-at. Akkor 3, 2, 1. Várjunk már! Állj! Várjunk már! Mennyi idő alatt meg lett a 100? Nem volt időm figyelni. 3, 2, 1, go! Bum! Ez elképesztő. Hát nem tudom, erre nincs mit mondani, nézzétek meg. Ajj! Állat! Drifteljünk csak egyet. Ajaj! Na jó van, akkor most... Hát, így össze... Ja, várjatok, ez P. Jaj. N, D. Jaj, de nem szeretem az automatát. Így a játékba. Jaj, nyugi. Akkor jöjjön a második mod. Összegzésbe egyébként erre adok egy 10/10-et. Ne, 9. 10/9, mivel nem lehet kinyitni csomagtartót, ajtókat, motorászatot, meg ezeket. De így nagyon jól megy, tényleg nekem nagyon tetszik. Tökéletesen megy ez a kocsi. Ez nem tudom mi előznél lehet, ez egy állat, nem csodálom, nem hiába RS. 10/9, jöhet a következő autó. Na, a következő autónk az nem más, mint a Range Rover Sport, az a neve a modnak egyébként, de azt nem tudom, hogy milyen. Itt van, ez gyönyörű autó, belül is nézzétek meg milyen szép, hogy meg van csinálva, ki van dolgozva, ilyen. Szép kis fehér a belseje, ugye lehet több fajtát is választani. Megy az index, minden mixik rajta. De most nézzük külsőből. Kiengedjük a kézit. Ugye ez egy vadállat. 5 literes motor van benne. Hát az Audi jobban ment. Nem hiába, hogy 900 tonna ez a kocsi. Nem csodálom, hogy nem megy úgy, mint az Audi. Mégis kiviszi a 230-at. Azt a... Hát figyeljetek, én megmondom nektek őszintén. Ki lehet nyitni? Dehogy lehet. Nem lehet kinyitni, akkor ez már most mínuszpont. Az ajtó, hát az ajtókat, a csomagtartót ki lehet nyitni, ugye? Működik az... Gondolom működik az index. Látjátok?
Működik a lámpa is, és nincsen ködlámpája. Akkor kiengedjük a kézit. Hát be kell melegíteni a kereket. Jó, és akkor itt van 0-0. És 3, 2, 1, bám! 100. 4,90 másodperc volt, mivel egy kicsit elnéztem, és így 5,4 másodpercnél állítottam meg. Összegzésve 10/8 ez a mod nekem. Nem tudom, nem lesz a kedvencem. Azt se szeretem, hogy nincsen kiírva, hogy milyen fajta. Lehet, hogy igazat mond, Range Rover, Rover Sport, nem tudom. Mindegy, következő mod. Jó. Na, oda néz. Várjál, kikapcsoljuk. Úgy, és csak... Úgy, 1, 2, 3. De komoly! És hát jó, most pont a jobb kormányosat választottam, de azt az egyet szeretem ebbe az autóba, hogy hát ki van jól dolgozva egyébként az egész mod. Ki lehet nyitni ezt a... Akkor mondom újra. Ki lehet nyitni ezt a napellenzőt, vissza is lehet csukni, és igazából így ennyi. Meg egy bombi. És amit még a legjobban szeretek ebbe a modba, az nem más. Várjatok, keressünk valamit. Például őt. Van légzsák. Hát, mikor láttatok ti utoljára olyan modot, aminél van légzsák? Elképesztő amúgy is. Ki lehet cibálni? Nem, nyilván nem. Ez egy nagy hülyeség. De, látjátok, nem megy most már a kocsi. De, nekem tetszik, ez egy kis városi, furikázó, minden. Előttok, nyissuk fel. Van olyan? Motortér nyitó, valamit. Én azt értem. Jó, hát figyeljetek, ki lehet ezeket nyitni. Csomit is ki... Hogy sérült meg? Ki lehet nyitni a csomagtartót is. Bám, bám, felnyitom én nektek. Jár csak fel. Olyan nincsen, nálam nincsen, hogy nem. Ó, ott van a kis 1.2-es motor. Nem tudom, hogy hány lóerős, de működik minden. Fel lehet kapcsolni a lámpákat is, az index is működik, minden. Az Alt-N-nel ugye kapcsoljuk be a ködlámpát, és működik is a ködlámpa. Úgyhogy egy tök jó kis modról van szó. Úgyhogy mérjünk vele is egy 0-100-at. Ott van, le van nullázva. És 3, 2, 1. Le is rakom a telót, mert ez még eléri a 100-at, addig lejár a személyigazolványom. Szóval 100. Íj. 11.43. Hát figyeljetek, egy 1.2-eshez képes. Nem szeretem az ilyen kicsi motorokat, inkább 1.2, 1.9, 2.5, 3000-es, meg ezeket szeretem. 4000-es, meg ilyenek. 5000-es, hú. Azok vadállatok már azok a kocsik. De így összegzésben egy eléggé jó kis modról van szó. Nem mondom, nem lesz a kedvencem, de nem is lesz a legutáltabb modja. Kitört az egész hátsó minden. Na hát így összegzésben nekem ez a mod, ez egy 10/8, mivel van légzsák és egy kis menő autó. Szeretem a Suzuki-kat, jó kis, hát idézőjelben magyar autó, csak az a Suzuki Swift, a jó kis kaparós, 1 literes, egy 2-es motorral, első kerekes, ezek a legjobbak. Következő mod. Következő modunk az nem más, mint a BMW E36. Ez most egy Rache változat belőle, de nagyon tetszik az, hogy ki lehet nyitni minden, tiszta, realisztikus a mod. Sőt, kinyitom nektek még a motorházvezetőt is, pillanat. Hood release. Jaj. Hova tűnt az FPS? Így, ott van a kis bömös motor. Működik minden. Van ködlámpa, úgy minden megy. Index. Minden működik.
Ködlámpa az nem tudom, hogy látszódik-e, nyilván nem. De egy összegzésben nagyon jó módról van szó amúgy. Mutatom is, hogy megy. Oj! Na várjatok akkor. Úgy látom, hogy a kuplung az magától be van amúgy kalibrálva. Oh! Oda nézzetek. Kapcsolok egy lámpát is, hogy menjen el az FPS-ünk. Jaj, ez nagyon jó autó amúgy. Na akkor. Júj, micsoda jó. Oda nézzetek, hát micsoda drifteket nyomunk itt. Tiszta driftmester vagyok amúgy, mennyire nem. Na jó, mérjünk egy 0-100-at, ne játsszuk. Hát még kipörgésgátló sincsen benne. Ne szórakozzatok már. Akkor 0-100. Ott tartunk neki egy kicsi gázt, ilyen launch control. És 3, itt van, le van nullázva. 3, állj már meg! 3, 2, 1. ...9:53. Nagyon jó idő. Nagyon-nagyon jó idő. És szép kocsi amúgy, nem tudom, olyan kis szomorú is, de... Milyen undorító hangja lett. Jöjjön a következő autó. Nos, el is érkeztünk az utolsó modunkhoz, ami nem más, mint egy Skoda Superb. Ez nem a pre-facelift, hanem az ambient, vagy nem tudom, hogy van. Így, né? Ez az eddigi legrealisztikusabb modom, ami volt a játékban. Nézzétek meg, belülről fényszórót lehet kapcsolni, ajtót azt ugye eddig is lehetett, kibe lehet kapcsolni a navigációt, ki lehet nyitni a... nem jut eszembe a neve, ide kiírom. Vészvillogót lehet, ezt ki lehet nyitni, csak nem nyitom ki, mert vissza nem lehet már csukni sajnos. Ez? Oh, nem mondod? Akkor most először teszt. Wow. Jaj, jó kis manuális 2000-es TDI motor van benne egyébként. Akit érdekel. De szép egy vadállat. Hát úgy, mint egy igazi 2000-es TDI motor. Júj! Jaj, jaj, jaj! A 160. Nézzétek meg, nem is nyúlok a kormányhoz, az magától megy. És satú. Lehet nem tetszett neki. De így látszik, hogy a kuplungot is benyomom, gázpedált is, ja, amúgy végig padlózom. Meg látszik az, ahogy váltok, ki lehet nyitni a könyöklőt is? Ó, jó látni. Ezért kell figyelni a vezetés közben. Akkor mérjünk vele is egy 0-100-at, és akkor vége lesz a videónak. Itt van 0, és 3, 2, 1, bam! Bam! 872. Nem nagyon akar látszani, de ott van tényleg 872. Na jó, viccet félretéve, összegzésképp nekem ez a legjobb mód eddig, amit a játékban használtam. Oh, na ne! Tényleg ilyen a való életben is egyébként. Mondjuk, jó, most egy B7-es Passatot mondok például, de hogyha azzal is indexelünk, akkor a ködlámpa vagy a nappalifény felkapcsolódik, és hogyha a rükibe rakjuk, akkor is fel kéne kapcsolódjon. És hogyha bekapcsoljuk az indexet, akkor meg... ez nem lett megcsinálva annyira jó, de... Na, elfogadható, most csak egy modról van szó, úgyhogy
Akkor is felkapcsol, hogyha nagyon kicsavarodjuk, nem. Jó, hát akkor most ebben nem olyan realisztikus, de összegzésképp nagyon realisztikus ez a mod, tényleg. Meg vagyok vele elégedve, ügyes volt a mod készítő, biztosan nem fogja nézni, de gratulálok neked. Jó, ott van, nézzétek milyen szép. Oh, még itt is fel lehet kapcsolni, elképesztő. Nagyon jó ez a mod. Nézzétek meg. Szép, tényleg. Na jó, hát akkor én így távoznék. Álljunk meg. Nem így távoznék. Nos, ennyi lett volna ez a videó, ha tetszett, dobjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel. És pont itt van a vihar, úgyhogy mindenkinek jó szórakozás, vigyázzatok magatokra, iratkozzatok fel, minden like, bla bla bla, sziasztok!